Köszöntöm a képviselőtestület tagjait, a nézőket, a Facebookos nézőket. A napirend előtt szeretném elolvasni a Harsányi Gézáné Nagykálló díszpolgárának a levelét. Ezt a képviselőtársaimnak, nekem és a jegyzőasszonynak címezte. Tisztelt polgármester úr, jegyzőasszony, képviselőhölgyek, urak! Önök most a 2026 év kezdetén a tervezés időszakát élik, ebben szeretnék szolgálatokra lenni. Előre tekintve jelezni, hogy idén november 7-én 100 éve lesz, hogy Kodály Zoltán lejegyezte a kállai kettős dallamait, hogy aztán feldolgozásával világhírűvé tegye városunk kivételes értékű történelmi dalait és történelmi tánc tradícióját. Tisztelettel javaslom, hogy fontolják meg a kerek évfordulóra való tekintettel egy nagyszabású, féléves programsorozat tervezését, elfogadását, önkéntesek bevonásával szervezőinek, részfeladatok felelősségének kijelölését, megbízását. A tervezéshez néhány ötletet szeretnék mondani. Egy felhívás, emlékképek, emléktárgyak gyűjtése a lakosságtól, kiállításuk előkészítése. Lehet vetített képi bemutató is, így a tárgyak fotózásával az installáció költsége megspórolható. Különböző korú viseleteinek, kállai kettős különböző korú viseleteinek elkészítése, bemutatása babamodelleken vagy fotókon. Hogy is volt előadássorozat a Kállai TV-ben, a Kállai kettős évszázadainak történetéből felhívás a város ének és testnevelés tánc tanáraihoz, kapjon idén kivételes, kiemelt helyet tantárgyuk oktatásában a helyi hagyomány. Kapjanak életkoruknak megfelelő szinti feladatot a tanulók. Gyűjtsenek történeteket, képeket, sztorikat nagyszüleik, rokonaik, ismerősök helyi táncos emlékeiből. Ebből egy nagy megőrizhető városi album gyűlhet össze. A középiskolások videóriportokat készíthetnek a régi táncosokkal, a legjobbakat bemutatja a Kálló TV. Hívjuk haza a szétszorodott régi táncosokat egy találkozóra, egy menettáncra. Ennek lehetne regisztrációs díja, amely a város vendéglátási költségeihez járulna hozzá. Az évfordulóhoz közeli alkalmas időpontban nyílhatna meg a rendezvényház nagyszabású kiállítása, természetesen a koszorúzás a gyűjtés helyén, a gyermekmunkák értékelése, díjazása, a tánchagyományokért hosszasan munkálkodott táncosok, zenészek, kutatók, vezetők, szponzorok elismerése, Kállai kettős eddigi irodalmának kiállítása, bemutatói előadása, táblák elhelyezése azokon a helyeken, ahol sokan sok jeles alkalommal jártak, rendezvényház falán régi fotók, táncosok nevével, de van még sorolhatnám még tovább. Köszönjük szépen a figyelmet. Tehát Monika én arra hívta fel a figyelmet, hogy van egy ilyen esemény, ugye a bizottságnak is akkor ezt ezennel átadom, és akkor, hogy megkérte, felolvastam, elmondtam. Tehát, és akkor ennek kapcsán Monika Énik minden képviselőnek adott egy ilyen kis könyvet a Korányi házzal kapcsolatosan. Jó. Van-e ehhez valakinek hozzáfűzni a kérdése, amit elmondtam? Én annyit szeretnék elmondani, hogy köszönjük szépen Monika néninek, hogy felhívta a figyelmünket. Valóban ez a 100 év, ez egy olyan szép kerek forduló, hogy semmiképpen nem hagyhatjuk figyelmen kívül. Tárgyalni fogja a Kulturális Bizottság, illetve a Profittal együtt egyeztetünk és módosítjuk az éves tervet ugye most, sok ötlet alapján. Beszéltünk itt a költségvetés készítéséről, meg most akkor beszélünk 2026-os évi kulturális dolgokról. Tehát itt arra kell pontot tenni, hogy ez a Néptáncfesztivál, hogy legyen, ne legyen, ugye arra az már ott van állásfoglalásotok? Hát beszéltünk már róla, több érv és ellenérv hangzott el, de igazándiból döntés még nem született. Ugye most ez, ez a része valami szinte megerősíti, hogy lenne rá alkalom, de azért kellene eldönteni, hogy
akkor ha csinálunk, vagy akkor azt ne csináljuk, ezt csináljuk, vagy azt, tehát hogy mit csinálunk. Tehát ebben hamar dönteni kell. Igen, én abszolút mellette voltam ennek a tervnek, de mondom, ellenpéldák is hangzottak. Szerintem még beszélünk erről is, visszatérünk rá. De természetesen költségvetés előtt dönteni kellene ebben az ügyben. Hát ami ugye megint zár 2 hét. Az lesz az a megbeszélés, amit a költségvetés tervezésekor folytatjunk, azt a következő 2 hétben kellene megcsinálni. Azon ezeket február, szerintem azt lehetne is február 9-e, akár hétfőre, hogyha mindenkinek. Tessék? De mikor nem lesz? Mikor lesz el? 11-től már jó? 11-e jó? Jövő héten jó mindenki? Jövő héten itthon vagytok? Én is itthon vagyok. Még? Akkor jövő héten... Még. Akkor szerdán jó? Február 4-én. Akkor február 4-én, akkor mit tudom én, 16 órától? Igen. Picit hamarabb, nem? 15 óra? Mert azért ez nem egy fél órás megbeszélés. Hogy 15? 15 órától? 15. 4 óra? 16 óra? Jó mindenkinek? 16 óra? Jó, 16 óra. Tehát megállapítom, hogy határozatképesek vagyunk a nyílt ülésen, írásanyagban szereplő napirendi pontokon kívül. Nekem nincs napirendi javaslataim, egyébként javaslatom. Képviselőtársaimnak van-e egyéb napirendi javaslata? Napirendi javaslatom nincs, majd egy észrevétel, hogy lakossági jelzés lesz, de majd az ráér egy... Akkor azt mondjátok el, hogy mikor lesz a 2 ülés köztére, jó? Akkor azt elmondjuk még. Javaslom a 13-as napirendi pontot, azt most ne tárgyaljuk, mert nem készült el az anyagot, az bővülni fog, tehát több elképzelésünk van, de az nem lett készen, tehát azt javaslom, vegyük le, a többit pedig tárgyaljuk. Oké, okay, tessék? 17-es napirendi pontot sem javaslom tárgyalni, Jó. Akkor 17-est is javasoljuk levegytelre, 13-17. Nincs, akkor a kegyetlétben kérem készüléssel, ez ellenvélemény tartózkodás nem volt, egyhangú igen szavazattal elfogadtuk a javaslatot. Első napirendi pont az önkormányzati tulajdonú cégek létesítő okiratának módosítása tárgyában. A 2024. december 19-én tartott ülésünkön hozott a képviselőtestület döntést, hogy az önkormányzati cégek átalakítását megkezdjük. Jelenleg ez a folyamat zajlik még mindig. Itt az átalakulásra érintett önkormányzati KFT-k, a TESZOA, a Kálai 2-s, Urs Novum, Nonprofit Kft. Itt a több pontban fogadta el a képviselőtestület, 7 pontban, hogy milyen feladatokat kell elvégezni ennek az átalakulásnak a folyamán, és ezzel szellemében lépegetjük most. Az 1-es 5-ös pontban a meghatározott feladatok végrehajtása érdekében a döntések megszülettek, az üzletés vásárlás elkészült, a Kálai 2-s közalapítvány kuratóriumának tagjai a cégbíróságon folyamatban van, és a következő lépéseket kell javasoljuk az önkormányzat, a könyvvizsgáló cég. Volt egy egyeztetés, ahol az önkormányzat és a Kálai 2-s alapítvány létrejövő adásvételi szerződést aláírásra javasolják, a beolvadó és Ezt nem mondhatod, hogy megérkeztek az iratok, és már meg tud történni az aláírás? Igen, meg fog történni. Az érintett és beolvadó és átvevő társaságok beszámolóját december 21-éig szükséges lezárni, február 15-é napjáig. Közbenső beszámolót elkészíteni február 28-áig, és
a döntés az átalakulásnak, melynek forduló napja február 28. Vagyonmérlegeket el kell készíteni, viszont így a felülvizsgálatra kerültek a cégeknek a tisztségviselői. Az Urs Novumnál javasoljuk Pintya Andrást ez év végéig, a felügyelőbizottságban javasoljuk Kerezsi Antal, dr. Szabó József, Bíró Béláné 27. január 31-ig, könyvvizsgáló marad ugyanúgy az Audit Rátió, Kálai Kettős Gazda mezőgazdasági Kft-nél volt ugye itt a javaslatunk, az ugye Nagy Irikkel volt, de közben akkor itt a bizottság majd mindjárt más mondott, jó? A lényeg az, hogy a Teszovánál Pintya András, felügyelőbizottságban van még a Balogh Imre, Szabó József, Kerezsi Antal, itt is igen, ez a javaslatunk. A bizottságok hogy mit javasolnak? A bizottság tárgyalta ezt a napirendet. Nem döntöttünk semmiben, hanem elnapoltuk a képviselőtestületi ülésre, azaz erre az ülésre, mert jelen volt a Teszová Kft-nek a jelenlegi ügyvezetője, és talán, ha jól emlékszem, Sörés László képviselőtársunk látott néhány gondolatot ez ügy kapcsán a jelenlegi Teszová Kft. Ügyvezető, és ő azt mondta, hogy ez díjazás nélkül is ellátja ezt a feladatot, hiszen Hát a Kálai Kettős. a Kálai Kettős Gazda Kft-nek az ügyvezetői feladatait, tehát kvázi azt a 350 000 forint havi díjazást azt meg lehetne ezzel takarítani. Egyébként ez a kettő cég, amiről most beszélünk, ahova ügyvezetőt kell választani, az Urs Novum Kft. És a Kálai Kettős Gazda Kft. Ez a kettő cég fog beolvadni a Teszová Kft-be, és nem éreztük azt, hogy logikus lehet ez a döntés, azért gondoltuk azt, hogy ezen a fórumon tárgyaljuk meg és hozzunk döntést. Ez volt a javaslata a bizottságnak. Itt van a jelenlegi ügyvezető, Pintya András. Nem tudom, hogy esetleg fenntartja, megkérdezhetnénk, hogy fenntartja ezt a kijelentését, hogy ő díjazás nélkül. De meg még volt egy olyan anomália is, igen, tényleg még a másik ok az volt, hogy elmondása alapján a jegyzőasszonytól nem azt az információt kapta, mint ami a képviselőtestületnek kiküldött anyagban volt, és ezt is próbáltuk akkor ezt tisztázni, ezért is napoltuk el a döntést erre a fórumra. Jó, hát legyen, hát akkor Nem csak javaslom. Jó, nem, mert pont erről külön nem beszéltünk, egyébként azért volt ez így. Jó, de akkor legyen ő. Tehát akkor javaslom az ügyvezetőnek a non-profit, vagy a Kálai Kettős Gazdánál, vagy akkor javasolt te, vagy nekem mindegy, én javaslom. Nem kérdeztem volna, elmondta magától az ügyvezető úr, hogy milyen egyeztetések voltak a jegyzőasszonyon. Én csak arra kérdeztem rá, hogy azt beszélték-e, hogy akkor az is díjazás nélkül lesz, vagy díjazással lesz. És azt mondta, hogy természetesen díjazás nélkül. Én csak én nem tudtam az előző információkat, saját magától mondta ezeket. Igen. Jó, akkor legyen, akkor így, hogy az már legyen, hogy az átalakulást azt kérték a könyvvizsgáló, hogy utána már ne változtassunk legalább egy évig. Akkor... Hát ezt neki kell akkor kijelenteni, hogy van-e valamilyen szándéka, hogyha esetleg őre... Köszönöm én is mindenkit. Azt beszéltük, hogy talán ez a logikus, hogy ha egybeolvad ez a három cég, akkor nem egy újabb ügyvédi procedúrán végigmenni, hanem ha egybeolvad, akkor az ügyvezető úgyis ugyanaz vagy ugyanaz lesz az összeolvadás után, akkor felesleges költségtől is megmondjuk a várost, illetve úgyis ez lesz a vége. Oké, jó. És akkor ezekkel a feltételekkel akkor, amiket akkor elmondtál? Ezt tartom természetesen. Ha úgyis összeolvad és úgyis ez lesz, akkor én azt mondom, hogy ne hátráltasson semmilyen munkán. Jó, akkor nem látják kérdésre? Igen. Igen. Akkor ez a cégegyesítés mikor fog létrejönni? Tehát ezekből az adatokból én nem látok semmi olyat. Most azt látom, hogy le fog járni a felügyelőbizottságnak január 31-ig a mandátuma. Azt sem értem, mert Sörés képviselőtársam lemondott. Akkor most ő hogy szerepel itt? Arról volt szó, hogy Balogh Imre nem fogja vállalni. Hát oda van írva, ha olvastad normálisan, akkor nem olvastad az anyagot. Ott van benne a javaslat, abban nincs benne Sörés László.
Abban már nincs, de most benne van, és lemondott már, tehát nem lehetne benne. De bocsánat, nem tudok velem csinálni, mert azok... Hát de ha valaki nincs, akkor nincs. Jó. Tehát neki nem kéne most ott szerepelni szerintem. Vagy visszavontad a lemondásodat? Hát de hogy nem lehet, az be kell jelenteni a írásban nem történt meg a cégnyilvánosságra. De nem, hogy bejelentettem írásban is. A vezetőnek átvett egy kérdányt tőlem, én ezt nyugodtam. Azt látjuk is. És elmondtam. Jó. De közben is beszéltünk róla, én nem tudom ezt már nem megtörténtékelni. Nem tudom, milyen eljárás. Most azt, hogy akkor hogy most eddig ez volt benne a hatályos miben? A társasági szerződésben most akkor... Képviselő úr szerepel benne. De ahol elmondtam, hogy szeretném. De hogy gondolod el, hogy akkor be kellett volna rohanni, az a cégről sem kitörölne a nevet, de mi nem tudunk bevenni. Választom is, hogy másikat akkor gondolom. Hát de most választottunk, hát most azért jött ide, hogy Nem most értem, legyen. szeptember 8-án én megtettem ezt a lépést, csak azóta nem volt intézkedés. Nem tudom, kinek a kompetenciája ebbe itt, nem nekem kell intézkedni benne. Jó. Na mindegy, ha most ez nem visszafelelő, ha nem tudod, akkor majd De azt korrigáljuk. mondtál, hogy úgyis indulnak a módosítások, és akkor egyben fog történni. De ez nem így működik. Nem akarom elismételni önmagam, ami az átülésen elhangzott, beadott egy lemondó nyilatkozatot. Arra intézkedni kell az illetékeseknek. Ez nem történt meg. A jelenlegi előterjesztés hibás adatokat tartalmaz. Pont. Jó. Akkor Sörés László nincs ott, vegyük úgy, hogy előterjesztett. Most per pillanat jogilag 2 felügyelő bizottsággal működik, ennyi. Jó, tehát akkor Sörés László neve kihúzva felülről. Tehát a pontosság érdekében. Jó. Más? Aztán a másik kérdésem még az lenne, hogy ha mi vagyunk a tulajdonosok, akkor a felügyelőbizottságban is nem dominálni kellene a tulajdonosi részvételnek? Én javasolok téged. Javasollak téged, de most kérdezem én tényleg, hogy most ezt normális dolognak tartjuk, hogy egy saját cégünkbe külsős felügyelőbizottsági tagokat De most teszünk? ezt halálkomolyan, nyilvánosan ezt igen, mondod. igen, halálkomolyan kérdezem, igen. És akkor azt miért, és úgy mondod, hogy senki nem vállalja a felelősségi tagságot, hogy kit írja be, amikor nem vállalja a De képviselőt. nem tudom, hát egyeztetni kéne valakinek. Tessék? Hát most hogy történik akkor a dolog, hogy valaki a hasára üt, és azt mondja, hogy te meg, te meg, te. Volt ülésünk annak idején, amikor mindenki nyilatkozott, hogy a többség nyilatkozott, hogy nem vállalja a felügyelőbizottsági tagságot. Mondjuk én arra... Ezért vagyok én benne mindegyikben. Én meg elvállaltam. Na jó, csak ez meg megint olyan dominancia, hogy akkor te minden... De nem szívesen vagyok. Minden, de most szívesen vagy nem szívesen, ez egy másik dolog, ha meg leszel választva, akkor akár szívesen, akár nem szívesen, ott leszel. Csak most az furcsa, hogy a városnak az összes szervezeteibe, cégeibe, te mindegyikbe benne leszel. Igen, nekem is furcsa, hidd el. Tehát abszolút nem azért mondom, hogy te... Nem furcsa? Nem harcoltam, Jó, hogy én benne legyek, mivel nem volt más választás, hogy hitelesen és normálisan működjön a cég, ezért azt mondtam akkor, hogy igen, benne leszek még. Tessék is, Jogszerűen működjön, igen. Tehát tényleg így volt. Az, hogy egy külsős van benne, az sosem rossz, én azt gondolom, mert szélesebb látok egyébként mégiscsak egy olyan ember, aki külső szemmel sokkal másképp láthat mindent. Én nekem ezzel nincsen aggályom. Egyáltalán, de egyébként az tényleg az volt, hogy ezen a fórumon kevesen vállalták ezt pontosan a cég problémák miatt, egyébként én nem beszéltem erről Sörés László később, de gondolom neki is hasonló oknál fogva mondott le a Teszováról. Egyébként neked meg volt egy olyan kijelentésed korábban, ha jól emlékszem, és ez nem azért javasoltalak téged az előbb. Azt mondtad, hogy ha megtörténik az összeolvadás és jól működik a cég, te vállalán ebben szerepet. Én nagyon szívesen javasolok téged ebbe egyébként a Teszová Kft. Adott esetben, hogyha úgy gondoljátok. Én nem javaslom, mert most az élő példa is látszik, hogy beleköt élő fába. Tehát ő mindenbe beleköt. És ezt nem lehet így csinálni. Ti nem vállal, itt van. Megint csinálod a propagandát, Zoli, hagyd abba már ezt a propagandát. Amit bizottsági ülésen, hogy az aktuális képviselőtestületi döntéseket folyamatosan becsmérled. Te minden döntés becsmérled, ezt nem fogom engedni. Akkor nem engedni. Azt, hogy itt meghazudtolsz mindenkit. Itt van Mistóczky Zoltán, Busák Sándor, Jónás Sándor. Minden tiszteletem mellette, amellett, hogy ők
akiket tisztelem és a munkájukat elismerem, ők nem vállalták a felügyelőbizottságban a munkájukat. Így volt, vagy nem így volt? Így volt. Sör és László lemondott. Ez a 3 rajtam kívül én nem lehetek. Te elmondtad, hogy te nem akarsz lenni. Ez a 3 ember van, még akit azt kérem, hogy maradjanak benne. Akkor tehát egyszerűen matematikailag és lehetetlen bárkit javasolni, és te ezt tudod. És akkor benyomod nekem ilyenkor, hogy akkor miért nem a képviselő, kik javasoljon be? Hogy szavazzál-e megint, hogy mert nagyon szeretsz leszavazni? Érted? Hát, de akkor ez miért mondtad? Kit tudtak? Te vagy normális, nem erről beszélünk. Meg a foci szidással, meg te állandóan a 2-s mércéddel, és ezt nem tudom szóválni, nem rosszul ülsz a logon, megint rosszul ülsz a logon. Persze, én rosszul, persze, te ülsz a jó. Tehát azt kell csinálni. Lehet, hogy én se jól De mit fenyegetsz? Állandóan fenyegeted az embert. Mindig olyan helyzetbe hozod az embert. Mit fenyegetted neki most? Most is ezt csinálom. Mit mondtam? Hát ez, hogy én nem vagyok jó semmire, én mindent kritizálok. Hát a véleményemet hadd mondjam már el a témákba kapcsolatban. De hogyha tehát ha nem vállalja senki, akkor kit kell fogunk bejavasolnom szerinted? Elmondtam a véleményemet. Ha tetszik, tetszik, ha nem tetszik, nem tetszik. Nem tetszik, elmondod, kész. Szavazni fogunk. De figyelj, te folyamatosan a vélemény. Tegnap a bizottság ülésen, amit műveltem, a pénzügyi ülésen, a képviselőtestület tavalyi döntéseit folyamatosan becsmérlek. Melyiket például? Például a foci tárgyról. Igen. Mindig, de igen, miért? Ki vagy? Meg azért, mert van egy önkormányzati rendeletünk, hogy a civil szervezeteket hogy támogatjuk. Ezt miért eljátszod a nagy idét, hogy te vagy a nagy igazságosztó. Én nem javaslom, hogy bármiben benne legyen, mert mindent gátol. Hát ne javasold. Hát akkor nem leszek benne. Hát én nem vagyok meghalva a pozíciókért. Hidd már el nekem. Hidd már el nekem. Akkor miért kell ezt ilyenkor generálni egy ilyet? Nem generálom, te generáltad. Én feltettem egy kérdést, és te kikérted magad. Hát nem szabad hát, egy kérdésre. Hát kit javasolja? Hát itt a képviselőtestet 9 mondjuk tudjuk, hogy senki nem akarja vállalni. Ő lemondott. Akkor kit javasoljak a 3 ember? Akkor nem vállalta senki a felügyelőbizottsági tagokat, mikor már eldöntöttük, hogy cégeket egyesítünk, és most nem akar már senki részt venni a régibe. Erről volt szó. Azt mondtuk, hogy ha lesz egy új, nagyon szívesen vállalok benne szerepet. Nincs új. Most már nem akarok szerepet vállalni, mert te nem akarod, hogy én ilyenbe legyek. Te vagy a városnak a polgármestere, te fogsz beleavatkozni minden döntésbe. Persze. Jó. Mint a mellékletában, hogy látszik, hogy az én döntéseim vannak itt. Esetleg annyit, hogy a személyes kérdéstől mentesen próbáljuk már meg az ülést. Hát de amikor azt mondom, értem. Ez egy kihúzom a kardot, hát most akkor csak nem fogom mondani. Ne is hagyd magad. Ne is hagyd azért bohóc nem vagyok. Tehát azért annyit, amennyi ellenkampányt folytatsz minden nap, mindenhol össze-vissza elmész, nyomod a süket dumáidat. Tehát szerinted az emberek erre vevők? Hát szerinted... Megint olyan körülbelül, mint hogy a körzeti orvos ellen mennyi probléma merült fel. Érdekes módon 2 hét alatt felmerültek problémák. Eddig nem volt semmi. Most honnan veszed ezeket az információt, én kivel beszélgetek meg, miről? Hát, hadd maradjon már meg nekem az a jogom, hogy bárkivel beszélgethessek. Meg a véleményemet elmondtam. Én téged nem foglak ekézni, mert... Nagyon levőt rá, mondjad, mert nagyon szeretik meg, akkor mindig támogatod az elképzelését. Nem kell meghallgatni. Sok eredményt értél már el. Semmit nem értem el. Semmit nem értem el. Nagyon jó, rendben van. Ez megint a személyeskedés. Semmit nem értem el. Régen lekóstolgassák. Tehát felnőtt ember vagyok, én nem fogom magamat akarni. Ne is hagyja. Ha egyszer elmondta, van 8 képviselő, Nagykárolyra, rajtam kívül 8 képviselő, abból 5 nem vállalja a felügyelőbizottsági tagságot, akkor 3-at tudok javasolni. Abban az esetben nem vállal. De nem, most egy átmeneti időszak van, gondolatom szerint nem. Azt kérdeztem, hogy mikor lesz a cégegyesítés. Nem jött rá válasz. Ott elolvasod. Ott van, el van olvasva, megindul, leadják a papírokat, és elkezdik a... Most ez úgy néz ki, mintha január 31. napján megszűnne, és az új, február 1-ével kezdődne, mert az új felügyelőbizottsági tagok 2031. január 31-ig lesznek felügyelőbizottsági tagok. Tehát ebből az olvasatból nekem az jön ki, hogy holnap vége a felügyelőbizottságnak, és jön egy teljesen új, azaz az új cégre vonatkozóan, ez az igaz? Vagy nem? Ez nem azért van, ez azért van, mert alapesetben mindenkinek lejár, és gondolom, igen, itt is van írva, hogy lejár ezeknek az embereknek a... Igen?
de ugye a jogfolytonosság biztosított legyen, azért van beírva vagy 1 évvel tovább, hogyha netalántán pontosan határidőre nem születik meg az átszervezés, a beolvadás, akkor ezért ne kelljen újabb procedúrát elérni. Azért van beírva, hogy 2027. január 31. És a beolvadat cég onnantól kezdve ez automatikusan meg fog szűnni, az én véleményem szerint, és utána majd fog, most vagy egy újat, de szerintem nem is kell, mert az újaknak meg elég a mandátumoknak addig fog szólni, ameddig benne van az előterjesztésben. Tehát, De itt az van benne, hogy 2031. január 31. igen, de a Tesla Kft. Fog megmaradni. Tehát tulajdonképpen a Tesla Kft. Hogy megmarad, ott azért már nem kell ezt majd felügyelő bizottság tagságban módosítani alapesetben. Ha csak nem a tulajdonos úgy nem dönt, hogy visszahívja őket, hogy bármi történik. Vagy Vagy bárki nem száll. Azt mondom, hogy bármi történik, ezt most így jelentettem. De a tulajdonos dönthet úgy meg, aki benne van, tehát sok egyéb nincs. 2027. január 31-ig szól. Azért, A mi esetünkben tudod. igen, de azt, ha be fog olvadni időközben, az automatikusan meg fog szűnni, mert nem lesz cég. Én gondolom, hogy ha lesz akkor egy egységes viszont szerkezet, még amikor átalakul, akkor lesz egy döntésünk. De most van. Csak nem mondom, van. hogy az a folyamat elindul, február 28-án megcsinálják a mérleget, ott van, hogy döntés az átalakulásra. Melynek fordulópontja? 2026. február 28. Jó, Utána beolvadás, számviteli feladatok elindítása, vagyonmérleg, tervezetek elkészítése. Tehát még ezzel kapcsolatban így döntenünk kell lesz majd, amikor úgy áll a kötös dolog, hogy ide hozzák, és akkor Meg még vannak folyamatban lévő ügyek, ami esetleg gátolhatja ezt az ütemet, amit le van írva. Tehát sok minden befolyásolhatja még időközben. Jó. Van egy kérdés. A határozati javaslat, az első határozattervezet az úszlóval kapcsolatosan, tehát akkor Pintje András, Szabó József, Kerezsi Antal, Bíró Bélán a felügyelőbizottság. Aki egyetért vele, kérem készülni, hogy selezze, nem vélemény tartózkodás nem volt. A következő pontban akkor a Kálai 2-s gazda, akkor szintén Pintje András, ott a ügyvezető ugyanúgy 27. január 31 napjáig. Aki egyetért vele, kérem készülni, és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt. És akkor a következő... Tessék? Igen, jelzés nélkül, igen. A Teszovánál akkor Balog Imre, Szabó József, Kerezsi Antal, felügyelőbizottság, az ügyvezető az megvan. Aki egyetért vele, kérem készülni, és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt, egyhangú ilyen szavazattal elfogadtuk. Következő pontban a... Tessék? Egy nem. Ja, egy nem. Akkor egy nem. 8 igen, egy nem szavazattal. Akkor Pintje úr a munkát el lehet kezdeni, vagy hát folytatni, és akkor, ha van akadály, vagy akkor jelezzet, hogy kérjük azt, hogy ugye körültekintően járjál el, mert ugye azért azt kell tudni, hogy több tevékenységet folytat, tehát a köznek a megelégedésére is próbálunk építeni, hogy mind a temető, mind pedig a strand, itt most már az inkubátorház és az egyéb tevékenységek is, mezőgazdasági tevékenységét is tudjunk vele haladni. Tehát van teendő. De most ugye a képviselőtestület ugye azt úgy gondolja, és azt mondja, és ez a vélemény, hogy én vagyok úgymond a munkáltató, tehát hogy nekem kell majd rajtad számon kérni, hogy milyen feladatokat végzel el, tehát ezt így ennek szellemében én nem szeretnék veled azért sokat vitatkozni, hanem inkább, hogyha javasolsz, akkor segítek, vagy mondod, hogy mi a kérdés vagy kérés. Tehát kezdeményezd ezeket a lehetőséget. Ugye tényleg van feladat, tehát bőven. Tessék? Nekem annyi kérésem lenne még ehhez az ügyhöz kapcsolódóan, hogy az átülésen beszéltünk dolgokról, nem akarom ismételni. Tehát itt most két cégnek az átadása fog megint, ügyvezetői feladatok átadása megtörténni. Tehát jegyzőasszonynak címzem legfőképpen, hogy azt a fajta átadás, átvételt teljes körűen, mindenre kiterjedően, mert még mindig esnek ki komoly csontázak a szekrényből, és ezt mindenféleképpen külön cégenként
típusonként levezetve, dokumentálva, mert egyébként ami nincs dokumentumon, az nincs is. Tehát ő azért nem fog felelni. Tehát azért mondom, hogy széles körűen, teljes körűen, ahogy csak lehet, mindenféleképpen dokumentálni az átadás átvételt mind a két cég esetében. Jó? Köszönöm. Köszönöm. A két ülés közti fontosabb eseményekről, ezt nem lehet ez napi rendben, nekem nem kell, hova lett ez. Mely átadójuk? Két ülés közti fontosabb. Van itt nekem egy Akkor nem kell hagyni kéret. nem hagyod. Hát igen, tehát a rendezvényeken jelentem meg decemberben, ugye ami fontosabb, és akkor a két napi rendet összeolvasva, tehát most január 15-én elkezdődött a valós, igazi, tehát nem valós, hanem az aktív működése a ökoparknak. Itt az önkormányzat alkalmazásába került egy egyén, aki működteti ezt az egységet, tehát nyitva van az ökopark hétfői napok kivételével, és egyeztetett időpontban pedig azt mondom, hogy bármikor lehet a telefonszámot keresni, Fritz Pétert, és az ökopark az kinyitott, tehát itt a Nagykállóváros önkormányzata képviselőtestületének döntése értelmében a Kölcsei Televízió Kft-től vettük át működtetésre ezt az egységet. Szeretnénk nagykállói fiatalokkal, illetve nagykállói egyénekkel, nagykállói lakosokkal, családokkal megtölteni. Szeretnénk, hogyha sokat kilátogatnának ide, megnéznék ezt legalább egyszer, és akkor később pedig egyéb alkalmakkor is ezt meglátogatnák. A Kossuth utca végén, ez mondom, tehát hangsúlyozom, folyamatos nyitvatartás elindult. A másik ilyen fontos esemény még a non-profit Kft-nél új vezető áll majd munkába jövő héttől, és itt a működésnek az zökkenőmentességére kellett odafigyelni az elmúlt időszakban, tehát itt új ügyvezető, új feladatokat tűz majd ki ezt maga elé, és a képviselőtestületet fogja majd tájékoztatni, és a lakosságnak is egy kis türelmet kérünk, de ugyanúgy a maga rendezvényeink ugyanúgy ezzel a stábbal lesz majd megvalósítva, és a bázis évet tekintettük a 2025-es évet alapnak. Tehát ezeket a folyamatoknak, tehát átalakulási folyamatoknak sajnos itt azért sok teendő van vele. Még ugye halljuk, hogy még sokszor még mi se értünk magunkkal együtt, tehát amikor tehát nagyon sok minden történik a nap mint nap, hogy mint a hivatali dolgozókra, mint a képviselőkre is nagy felelősség hárul, az intézményeinél dolgozónál pedig szintén, tehát picit mindenki túl van ilyenkor spirázva. Tehát azt gondolom, hogy a decemberi hónap mutatta, hogy annak ellenére, hogy Nagykállóban semmi nem működik jól, egyesek szerint, de azért több ezer ember vett részt a rendezvényeinken, és a város által támogatott, képviselőtestület által támogatott civil szervezetek is kitettek magukért, és mind a történelmi egyházak képviselői és tagjai, mind pedig a Kantarella Egyesület, az énekkar, a nőszirom, a gimnázium, a budai, az általános iskola, a karitatív szervezeteink, tehát mindenki, az óvoda, a bölcsőde, a közékeztetésben résztvevő, tehát mindenki tett azért, hogy a városunk igazán működjön. Mindenkinek azért köszönet érte, és amikor ilyenkor néha hitét veszti az ember, vagy elmegy a kedve még az élettől is, akkor ilyenkor ezeket elolvasom, akkor megpróbálom újra visszajelzni magamat, hogy tehát
kezdeményezzük a jövőt, kezdeményezünk közvilágítási fejlesztéseket, hogy az legyenek a komfortosabb legyen a város működése. Szeretnénk az zöld felületeket növelni, szeretnénk fát ültetni, szeretnénk nagyobb rendet a városba, tehát többet akarunk majd takarítani, úgyhogy ehhez kérem majd a felhatalmazást. Tehát itt az elkövetkezendő időben is ennek szellemében fogom végezni a munkámat, és erre kérem a képviselőtársaimat is, meg ugyanúgy a civileket, az intézményekben dolgozókat is. Tehát van egy olyan társadalmi felfokozott hangulat, hogy a választások közelettével is azért mindenki érzi, hogy most tényleg oda kell tenni magunkat, meg türelmesebbnek is kell lenni egymással. Úgyhogy ez sajnos, hogy ez nekem is ebben, ezt jól lenne már megtanulnám, de nem olyan egyszerű. Na, a lényeg, hogy van-e valakinek kérdése két ülés köztül? Ott neked volt valami? Nekem csak egy jelzés, egy lakossági jelzés volt, hogy tájékoztassam a jegyzőt, meg legfőképpen a jegyzőt, hogy hogy egy lakosság felhívó figyelmet, semmiféleképpen nem fenyegető hangvételit, még mielőtt valaki félreérteni, hogy a kutyasétáltatás közben ugye keletkeznek egyéb termékek, hogy ezzel kapcsolatosan az újságban egy cikket írni, hogy mi a teendő ezzel kapcsolatosan, vagy egyéb platformon is egy ilyen figyelemfelhívó közzétett dokumentációt egymás közül, hogy ezekkel kapcsolatban vannak feladatok és hogy ez mint nagyvárosokban úgy működjön itt nálunk is, hogy mindenki, akinek olyan kutyája, egyéb állata van, tegye a dolgát, a kapcsolódó dolgokat. Nem tudom, mennyire volt érthető. Volt ebből valami? Nem, csak lakosok jelezték, van többen is jelezték, de egy fő kifejezetten kérte, hogy jelezzem már. Ez már egy rövid figyelemfelhívó tájékoztatót adjunk ki ezzel kapcsolatosan. Hát, hogy milyen szabályok vonatkoznak a kutyasétáltatókra, gondolom ezt, hogy oda kell figyelni. És ugye egy fél mondatban egyszerűbben meg tudnám fogalmazni, de kamerák előtt nem teszem. Zacskó használat, ennyi. Köszönöm szépen, Érikó. Jó. Látod, hogy mert ugye én is, illetve inkább a férjem nagy kutyasétáltató, és valóban szörnyű, hogy sokan ott hagyják az út szélén, és hát arra sétálunk. Senkit nem bántani akarunk, de ezekkel vannak kötelezettségek. Én azt gondolom, hogy ha erre felhívjuk a figyelmet, akkor ezzel senkit meg nem sértve, de azért hívjuk fel a figyelmüket a lakosoknak ezzel kapcsolatosan. Van, aki nem szedi össze. Valika? Nekem még egy polgármester úr jegyzőasszony, igazából itt utána olvashatjuk a Vörös Kód vonatkozásában azért, hogy milyen munkálatok folytak. Még én azt szeretném kérni jegyzőasszony, hogy esetleg erről a szociális tűzifa igényléssel kapcsolatosan, illetve amit most bonyolítunk, hogy milyen módon a lakosságot tájékoztassuk már egy kicsit bővebben. Hová kell beadni a kérelmet, milyen módon, stb. Jó? Tehát egyelőre azért nem hirdetjük ezt a kérelmet, mert ugye a rendkívüli gyermekvédelmi kedvezménykapók között osztjuk a fát egyrészt. Felmértük tehát a családsegítő gyermekjóléti központ, illetve az idősek otthonnal generálásával hordjuk a fát, tehát kb. 100 helyre ment már ki 5 mázsa fa, tehát egy fél köbméter 5 mázsa fa, és ez kb. 350 név, ami jelenleg van a tudomásunkra jut, de egyértelmű, hogy ha valaki közben szól, hogy rászólult, akkor kimegy ez a kis csapat, és akkor mindenkit ellenőriznek. Tehát azt most azért nem akarjuk generálni, tehát mindenki adjon be kérelmet, azt gondoljuk, hogy a mi listáink alapján azok az emberek, akiknek nagyon szükséges, kapnak, de persze az nagyon fontos, hogy aki azt gondolja, hogy nagyon rászorul, akkor azt mindenképpen vinnénk. De már volt ilyenre is felkérés, hogy hiába jogosult valaki a mi elveink alapján, amit elkezdtük ezt a hordást, de mondta, hogy neki nem szükséges, hanem vigyük el XY címre. Tehát ugye azokat egyenlőre hagyjuk a végére, akinek ténylegesen fával tüzel, azokat próbáljuk
kielégíteni. Mondom, ez a mai nappal körülbelül 100-at már átlépte ennek a kivitele. Egyébként, bocsánat, még hozzáteszem, hogy azért mi folyamatosan tartjuk a kapcsolatot, tehát kommunikálunk, és tényleg azt tapasztalom, hogy azért, ahol a rászorultsági helyzet azt generálja, mutatja, akkor juttatunk el. Tehát azt így, hogy beszélünk, tartjuk a kapcsolatot, és így van, tehát ugye, ez a vörös kód, köszönjük, hogy ezt igen felhoztad, tehát ez a vörös kód életbelépésével még jelenleg is érvényben van. Ez azt jelenti, hogy mind a jegyzőasszony sokat ténykedett ebbe, illetve a családsegítő, gyermekjóléti, a Tótné Zsike vezetésével, illetve a idősek otthona és a kollégák nagyon sokat dolgoznak benne, Valikával is folyamatosan egyeztetünk, de a képviselőtestület tagjának is, ha van jelzés, akkor azonnal megnézzük. Én azt kértem, hogy jelezzük, én azonnal szólok nekik, ők mindenkit megnéznek, hogy nehogy olyan legyen, hogy valaki esetleg nem rászorult. Nem tud eljárni a saját ügyébe, akkor figyelj, én is továbbítottam már egyébként ilyen jelzéseket. Olyan is előfordult már, hogy többször kaptak, tehát hogy akinél menni kell, amikor ez a vörös kód van, addig sajnos, hogy nem nagyon tudjuk mérlegelni, ha azt mondja valaki, hogy nincs, akkor vinni kell neki. Tehát visszük folyamatosan. De mondom, ebben látszik jó az együttműködés. Itt megoldódott ez a hajléktalan téma, és a barátunk azóta is az idősek otthonában van. Azt mondta, hogy még a vöröskódban otthon, utána menni akar, mert nem olyan szabad ez a világ, amit ő magának képzel. Tehát ezt most így jó indulatok mondom, hogy ő a szabad világban hisz, tehát nem akarott hosszú távon ott maradni. Egyébként arra is tényleg összefogás volt, tehát azért mi is kerestük, juttattunk takarót, még ez a hidegerő, mondom én ezt a dolgot, hogy akár ugye a sátorvásárlással, még ő nem tudtuk azt, hogy be akar menni, illetve mindig, sőt én az csak egy példa, hogy mikor mi is voltunk kint, még én ott a Vandinak is jeleztem, hogy ha úgy látjátok, hogy hidegebb van, meg hogy kérjük, hogy menjen be intézménybe, zárt helyre, de nyilván ugye ez az ő közreműködésére is szükség van, de az tény, hogy még a hideg előtt azért elég sok mindent juttattunk, akár az Egyesület vagy egyház vonatkozásába is, úgyhogy figyelemmel volt kísérve. És azt is ki akarom emelni, hogy például a rendőrség tekintetében, hogy volt, amikor a rendőrök, tehát többször a rendőrök tüzeltek be, volt olyan Nagykállai lakos, hogy ők vittek fát, mert szóltak, hogy megoldják, vittek fát, mi is vittünk utána, de ők is vittek, és volt olyan, hogy a rendőr saját kezével tüzelt be többször. Tehát ez jól működött, ez Nagykállaiban, hál' Istennek nem lett ebből kifolyólag senki, aki engedi, hogy együttműködjünk vele, azzal együttműködtünk. Csak röviden annyit akartam a tűzifa kapcsán, hogy akkor csak, hogy értse a lakos is, hogy mi a prioritás ez ügy kapcsán, hogy akkor röviden, hogy akkor legalább felsőház szinten, hogy akkor hogy megy a sorrend, hogy ne legyen az, hogy... Rendkívül gyermekvédelmi támogatást, akik kapnak, azokat járjuk körbe, és azok az elsődleges, meg az időskorúak, akik vagy gondozásban vannak, vagy a bejelentés érkezik, hogy olyan helyzetben, hogy állapotban vannak, akkor oda viszünk felváltva, de ott is ugye próbálják a kollégák mérlegelni, ahol van egy kis fa, akkor majd jövő héten viszünk, de ahol nincs, akkor ott viszünk. És igazán azt gondoljuk, hogy ugye van még tartalékfánk, 250 köbmétert kapunk meg tehát a nyírerdőtől, nekünk is volt kb. 100 köbméterünk, tehát osszuk folyamatosan, és akkor még 250 köbmétert várunk majd, tehát 600 köbméterre tudunk gazdálkodni, de szeretném azt, hogy ezt akkor, ha az idén kiszórnánk mindent, akkor akár még utána vannak kisebb erdőrészleteink is, vagy ilyen fasorjaink, amiket tudunk még vágni. Tehát szerintem még február hónapban ki fog tartani ez a fahordás, tehát van belőle. Tessék? Én pedig azt szeretném kérni, hogy a lakossági észrevételeket vagy kéréseket, amiket továbbítottunk itt a testület felé, akár két ülés között, vagy akár napi rendi pontként lett megszavazva, hogy ne felejtődjenek már el. Tehát több minden van, ami én kérésem is volt, és nem valósult meg.
vagy akár visszamenőleg az előző testületnél kérés volt például olyan, hogy a hulladékgyűjtőedények cseréje vagy bővítése, hogy több olyan utcába legyen elhelyezve, ahol eddig nem volt. Ezáltal is a szemetességet is tudnánk csökkenteni. Vagy olyan, mint a görög templomnál lévő gyalogátkelőhely, legalább a tervezésig hívsunk el, hogy a tervezésig... Ezt jövő héten, ha idéztük, nekem mind fel van írva. Igen. Vagy ott van például a buszöblöknek a problémája, tehát arra is vissza kellene térni, hogy azt, hogy tudnánk megvalósítani, hogy ez itt megszűnjön, vagy kialakítsuk, vagy akár itt a Nagy-Balkány út elején, vagy ott a Korányi Gimnáziumnál, nem tudom milyen lehetőségek vannak, legalább induljunk el ebben a folyamatban valamit. Ja, tehát az a baj, hogy most így az elmúlt egy hónapban azért volt mit csinálni, tehát azért a kukák kihelyezésénél az egy költségvetési kérdés, hogyha akarunk új kukákat, akkor azt megpróbáljuk beszerezni. A buszöblöknél azért folyamatosan beszélünk a közúttal is, meg a volánnal is, hát a volán nem nagyon akar itt megszüntetni az, amit akartatok, hogy bevigyük a buszpályaudvarra. Ugye most a héten közül volt itt egy másik javaslat, hogy akkor a Nyíregyházára menő busz egyes állomást vigyük be beljebb, de ugye az a baj, hogy minden méterre számolnak, tehát a volánnal mindent le kell egyeztetni, mert egyszerűen ők mindent másképp gondolnak, mint mi, de a gyalogátkelőt, meg megint a közút az nem nagyon támogatja ezeket a gyalogátkelő helyeket. Tehát a korányok viszonylatában a görög templomhoz, a feljebb a boltoknál, a Spárnál, és kérték, hogy legyen vagy a gyalogátkelő, de tehát a közút az nem nagyon akar ebbe együttműködni, mert ők azt mondják, hogy gyalogátkelő van, még nagyobb a baleseti gócpont. Jó, de hát egyszer valami szükséges, akkor szükséges. Hát a Spárnál ott azért egy elég nagy forgalom van, a görög templomnál szintén nagy forgalom, tehát akkor írja le ezt a közút. De legalább legyen megterveztetve, és akkor már el tudunk indulni. Pont ezt a terveztetését, ugye ők engedélyezik, tehát ők azt nem nagyon engedélyezik. Tehát ugye most fog készülni de aki tervezi, az tudja, hogy mit lehet és mit nem. Hát az a baj, hogy nem így van. Tehát nem nagyon tudják, hogy ez egy ilyen, szintén egy masszírozás a közútkezelőnek. Van ugye két hölgy egyébként a referense, ismerjük őket régen, és nagyon-nagyon, tehát folyamatosan a jogszabályokat elemzik, a forgalmat elemzik, tehát minden tekintetben ezt mondják rá, hogy több lesz a baleset, hogyha a gyalogátkelő lesz. Jó, attól fél nem azt mondom, hogy csináljuk, akkor egyszer csinálunk írjuk már ezt. Valahogy kezdjük már. A gyalogátkelők helyzetét akkor rendezzük, mert akkor ez kell, hogy meghallja a képviselőtestet, akkor kiírjuk a közöttnek Nem csak a képviselőtestet, hanem azoknak a lakosoknak is valamilyen szinten vissza kell, hogy jelezzünk. Na jó, de oké, azért mondom, hogy de kijön egy testületülésre, kihívjuk őket, és akkor elmondja, hogy milyen, vagy egy egyeztetésre. Nem támogatja. Tehát akkor valamit csak hivatkozik a között, hogy miért nem támogatja. Jó. Meg azt lehet javaslatot tenni? Igen. Tavaly is beszéltünk arról, hogy a balesetveszélyes ott a Spárhoz áttért, mert az egyik a temető felőli oldalban ott van a kerékpárút, azon tudnak menni, de ezen az oldalon nincs járda. Hogy ezt a közmunkaprogramban nem lehetne beletenni? Vagy még saját erősben. Vagy saját erőben. És akkor nem kell gyalogátkelő helyet létesíteni, hanem akkor a körforgalomtól a Spárig lenne egy járda. Mert ott abban az oldalban nincs. De ott valami probléma volt, nem engedély nem volt. Csak úgy lett ilyen geszter, hogy kimegyek, hogy leragatom. Csak ugye az a baj, hogy utána meg ha rám jönnek, akkor meg én vagyok megint az szintén. Tehát ezt nem kapunk rá engedélyt. De ezt már mondtam. És mi volt az oka, miért nem adtak rá? Azért, mert tehát nem elég széles, nem elég messze van az úttesttől, meg a szélessége, meg engedély kell rá, meg a tulajdonviszonyok, hogy van. De mit figyelj, hívjuk a központot, beszéljük meg ezeket újra. Tehát, hogy ha azt mondjátok, én lerakatom, tehát azzal nincsen pont ilyen. Azt csak így tudjuk megcsinálni, ilyen nagy, gyere, menj ki, azt csináljuk, azt ledobáljuk. Tehát a keresztmetszetek olyan szűkek, pont ott van ez a partfal, ott a körforgalomnál,
az első út bejáróig, az első dűlőig, ott olyan érdekes a helyzet. Hát utána már van hely bőven, nem? Igen. De beszámolok erről, tehát Korányi úti járda, gyalogátkelő helyzete. Ott mondom 3. És a buszöblök. A buszöblök, az is. Mert a buszöblök most a Korányi előtt még buszöblök. Hát ott ki kell valami megoldást kell Na, találni, és ugyanígy jó. a Nagy-Balkányi út elején Oké, is. de na most mondj egy javaslatot, például hova teszed a buszöblöt a Korányra? Hát valamikor, mikor azt elkezdték tervezni azt a buszöblöt, akkor volt nekünk egy olyan javaslatunk, hogy a sávot el kellene húzni a Korányi felé. Egy sávval, és akkor a Szabó-Toni bácsi féle ház előtt lehetne egy normális buszöblő. De hát ez valami miatt nem valósult meg. Pedig csak annyit kellett volna, hogy... valami olyan horrorál lehetett volna, meg utána a kanyarot, akkor kellene beletenni egy másik kanyar, mert ugye már ott, ahol van a... Hát csak el kellett volna a sávot húzni. Na, ugye a Korányok viszonylatában ez a gyalogátkelő, Korányi, buszokból, ezeket... De hogyha ezt tervezzük, már az egy előrelépés. Tehát, ha úgy hagyunk mindent, akkor nem lépünk benne előre. Ha már terv van róla, ha már... A terveket már eleve lelövik, hogy ne kezd el, mert nem jó. Tehát, hogyha nem járunk, most itt van a körforgalom, ugye beszéltem már róla többször. Nem akarok számokat mondani. De ott is olyan, én mondom, hogy nekünk nem kell olyan nagy körforgalom, hát az nem úgy van. Hát nekünk elég 6 méteres, mert mondják, hogy 8 méter kör átmérője kell, hogy a belső széle, amire mégis nem, tehát ahol van a szegélykő, amit mégis rá lehet menni már ott egy métert, vagy másfél métert, de azt nem úgy tervezik, hogy arra mindenki rámenjen. Az 8 méternek kell lenni, és akkor mondtam, nekünk elég lenne 6-os is, mert akkor sokkal könnyebb lenne a területi igényeket is kielégíteni. És mondták, hogy nem, mert a szabvány, 15-en voltunk a megbeszélésen. Mi voltunk ketten Lacikával, ők meg voltak nem tudom mennyi. De akkor mondják meg, hogy lehet. Ne tartsuk fent a balesetveszélyes állapotokat. Na, oké, az a jó a balesetveszély. A másikra, ott a Mátorok úti részre, ott már van, megbeszéltük a közúttal, most ők fognak nekünk válaszolni, hogy ott ilyen cserével meg tudjuk oldani, hogy az önkormányzat ad utat, és adnak nekünk, és akkor ott egyenlősíteni tudjuk majd valamelyik szakaszát a Mátorok útnak, hogy ott a forgalmat, hogy csökkentsük. Hát ilyenekben próbálunk együttműködni, de mondom, ezeket akkor kihívjuk, és akkor el fogják mondani újra. Jó. Igen. Aki egyetért ezzel a beszámolókkal készüléssel, ezzel ellenvélemény tartózkodás nem volt. Lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról szóló határozat tervezett, tehát itt amit voltak döntések, itt a Kölcsei Nonprofit Kft-vel, akkor a Nagykállói Nonprofit Kft-vel kapcsolatosan voltak döntések, a gombaszakértővel kapcsolatban volt az orvosi rendelők rezsicsökkentése, a Teszová Kft-vel kapcsolatban volt több döntésünk, amit végrehajtottunk. Itt volt a házi orvosokkal kapcsolatosan, ugye most volt ma már döntésünk, hogy keressük az új, a Szőgyényi Anna Mária körzetének a megoldását, hogy ott az állandó orvos jelenlét legyen. A rendezési terv felülvizsgálata van folyamatban, itt a Nyíregyházi Ipari Parkkal kapcsolatosan kellett annak a kiszolgáló útjai, illetve kerékpár útjainak a helyzetét kellett rendezni. Itt közben az önkormányzati bérlakásoknak az odaítéléséről kellett dönteni és végrehajtani. Van-e ezzel kapcsolatosan valakinek kérdése? Aki egyetért vele, kérem készülem és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt. Városunk roma nemzetiségű önkormányzattal kötött együttműködési megállapodás tárgyában. A bizottságot tárgyalták. Pénzügyi. 5 igennel elfogadásra javasoltam. Van-e valakinek kérdése ezeket? Nincs, aki egyetért vele, kérem készülni és jelezze. Ellenvélemény tartózkodás nem volt, egyhangúan szavazattal elfogadtuk. A
Nagykállói Brunswick Teréz óvoda nyári nyitvatartás ütemezése, zárvatartásának engedélyezése tárgyában. Ezt is tárgyalta a pénzügybizottság. Ez a kulturális, bocs. Bizottság tárgyalta és a határozatok elfogadásra javasolta. Igen, és ez azt jelenti, hogy tehát az a Brunswick Teréz óvoda zárva tartásának időtartama 7. hó 13-tól 8. hó 14-ig, a Szivárvány tagóvodának pedig 8. hó 17-től 8. hó 31-ig. Tehát mindig lesz valamelyik óvoda nyitva a nyári szünetben, ez fontos kiemelni a szülőknek. Ezzel kapcsolatosan kell az óvodavezetőket keresni, vagy vezetőt is, a tagintéző vezetőt, és akkor ő tájékoztatja. Igen, tehát mindig nyitva lesz valamelyik óvoda, igen. Aki egyetért vele, kérem készen és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt. Napsugár, bölcsőde, nyári nyitvatartási. A Kulturális és Oktatási Bizottság tárgyalta és a határozatok elfogadásra javasolta. Tehát itt a bölcsőde az viszont be lesz zárva fizikailag is 25 napot. Viszont azt mondta az intézményvezető asszony, hogy amennyiben a szülők igénylik, akkor megoldják az ügyeletet. Aki egyetért vele, kérem készen és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt. 2026. január 26 évi szünidei étkeztetés biztosítása tárgyában a pénzügybizottság tárgyalta. Itt a szünidőkben a szünidei étkeztetés, gyermeki étkeztetés kötelező önkormányzati feladat, és itt ezt kellett, költségvetési forrás kell hozzá biztosítani. Saját forrásból 2.300.000 forintot fogunk erre biztosítani. Aki egyetért vele, kérem készen is jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt. Egyhangú igen szavazott a képviselőtestület elfogadta. Mezőőri szolgálat teljesítésével kapcsolatosan beszámoló 25 decembertől és tehát szeptembertől decemberig bizottság tárgyalta. Igen, tárgyaltuk, rövidke beszámolót kaptunk, aztán telefonon kaptam még egy néhány rendőrségi feljelentésre utaló dokumentumot, elfogadásra javasoljuk a mezőőri beszámolót. Hát én tudom, és azt érzékelem, hogy tehát nem nagyon mer senki sem mozdulni, mert aki akar esetleg szárazgajat szedni, vagy bármilyen, ha megjelöli a területet, akkor is azonnal jelez a mezőr, tehát nagyon éber, a rendőrök is, tehát nem nagyon mernek már kimenni engedély nélkül. Egyébként, ha tervezett fakivágás van, akkor is inkább szólnak, hogy szóljunk a mezőrnek, tehát azért ő nagyon sokat kim van a terepen, szerintem ő végzi a munkáját. Várjuk nagyon ezt a kamerarendszer, ha ez a kamerarendszer meg fog valósulni, akkor jelentősen könnyebb lesz neki is a helyzete. Aki jár az erdőben, fasorokban nagyon látja, sok az illegális szemét. Az igen, nagyon sajnos. Arra valami megoldást kellene találni, mert borzasztó, hogy mindenfelé. Sok helyre ki van túlva a vadkamerája, aztán mindig kikerüljük. Olyan, mint hogy Raván tudnák, hogy mit kell figyelni. Azért csak megcsípeli gyakran. Igen, ő is, igen, meg rá is meg az azért kellene, hogy ha jöttök, én is valamikor meg szoktam állni, és keresem. Figyelmeztettük, tegnap is pont így takarították el. Fel lett szólítva, és eltakarítottak. Egy kérdés, hogy körülbelül hallottál már valamit arról, hogy mikor lesznek telepítve ezek a kamerák, hogy valami időben, vagy valami újdonság? Vagy új ebben az évben, tehát ez nem akarok hülyeséget mondani. Ebben az évben. Tudom, hogy nem egyszerű, mert hogyha kihelyeznénk egy ilyen központi szemétlerakó helyet, mondjuk ahonnan vállalnánk a beszállítást,
lehet, hogy belehordanának építési hulladékot, meg mindent, amit el lehet képzelni, de lehet, hogy mégis könnyebb lenne, mint összeszedni a szemetet a fasorból, meg az erdőkből, meg mindenhonnan, és úgy elszállítani. Nincs erre valami megoldás máshol, más településen? Semmi. Figyelj csak, hát volt már ilyen tapasztalatunk, boldog-boldogtalan más településekről is ide volt. Ezt akartam mondani. És felügyelet mellett. Nem, most se jó. Lesz majd a maguknak kihelyezve most a... Igen, az a magus kihelyezett Igen. megoldás. Mert összeszedni az erdőből, meg fasorokból még nehezebb a kiborított szemetet. Ugye ezt mondtam már nektek, hogy és akkor mindig ilyenkor a Zsőr és Lacira nézek, mert ugye volt a régi időben, én is támogattam ezt, hogy kitettük a konténert, mert azt gondolom, hogy sokkal jobban kivitte a lakos oda, és akkor utána volt az, hogy nem lehet, meg akkor nagyon sokba került, már utána akkor úgy vállaltak már szemétszállítást, hogy abba tették bele, tehát most is ezzel van a baj, hogy ott is visszaélések vannak, hogy a konténer, meg ugye esztétikailag se a legjobb. Azt nem mondhatom, hogy vigye be a temetőbe, mert egyébként is beviszik sajnos. Ha meg kitesszük közterületre, akkor megint, ugye, de már beszélünk erről. Erről is ott minden benne. Már nem olyan most, mint módrendszerben a közszolgáltató. Én nem javasolnám azt. Akkor a teher a városra, hogy az vállalható. De milyen megoldást lehetne? Van valami településen olyan megoldás, ami bevált? Most fog csinálni, az a megelőzés, hogy meg kell várni a hatását, hát hogyha változni fogok. Igen, mert többször telefonálnak rászorulók, hogy küldjek konténert. Mondom, ha tudnék, küldenék, de nem tudom. Tehát, hogy ilyen is van, hogyha azt mondanátok, hogy itt a 10 konténer, de vagy valami bizottság megnézni, hogy mehetnénk most is, tehát van olyan telep illetve olyan magán tulajdonú lakás mögötti terület, ahol mehetnénk szemetet szedni, mert van sok szemét, de ez is egy elhatározás kérdése, vagy ugye forint kérdése. De bízunk benne, hogy ha ez meg lesz, akkor ha ez elindul, ez a... Az a baj, ahol szemét van, ott szemét is lesz. Tehát, ha az ingatlanán gyűjti a szemetet, akkor hiába összeszedjük, egy év múlva lesz ugyanannyi. Tehát akkor állandóan arra berendezkedve, hogy valakinél összeszedjük, az nem megoldás. Jó? Hát ennek az egyiket illeti, akkor illetve a másikat is vagyok, tehát következetesen kell döntést hozni. Most ezzel kapcsolatban, itt a szemétlerakásokkal kapcsolatban, hát igen, kimentem a Bátori utcán lévő telephelyünkön, a volt elmegyók telephelyről, ott a Kutyamenhellyel szembeni terület, hát az is egy szeméttárról, ahol nem tudom, észrevettétek-e, ott minden van. Gumiabroncstól kezdve, pelenkáig, minden. Mióta nincs porta szolgálat azon a telephelyen, szerintem azóta úgy elvadult ott a helyzet. Polgármester úr, ezen hogy tudnánk segíteni? Akkor vagy köteleznénk az ott lakókat, hogy a kaput zárják, nyissák, tehát ne legyen állandóan nyitva, mert oda valaki csak beviszi a hulladékot, az magától nem De van kerül. kupacokba öntve? Tessék? Kupacokba? Igen. Hát akkor azt azonnal meg kell szüntetni. Igen. Azt hogy tudjuk. Hát a hátsó részt azt külön is le lehet zárni, nem? Ott van egy hátsó Csak kapu. hogy a kutyások mindig mennek. Hát De most akkor kamerázunk, vegyünk 2 kamerát. Nem sok. ott a Most annyi, nehogy ne bíjjon már ki az önkamerát, hogy Valóban azt a bejáratik. 130 000 forintja két, nem Már vagy is. kamerát, normális, fix, olyan kamerát, ami éjjel jobban lát, mint nappal. Hát Van már ilyen nem kamera, megyünk, nem le fogja drága. borítani. 40 000 forint, 45 000 forint, egy kamerát kiépíti hozzá a kis hálózatot, pár 10 000 forintból megvan hozzá. Hát akkor nézzük azt, kamerázzuk be. És akkor majd meggondolja legközelebb. De a legjobb a lezárása lenne. És az ágya, hogy akar. Hát otthon is úgy hogy csinálják. az a baj, hogy jönnek a intézménybe is jönnek, tehát nagyon nehéz, de a portaszolgálatot vissza kell szállítani, hogyha De mondjuk azért az sem egy elválhatatlan dolog, hogy be legyen zárva valóban a kapu, mert akkor aki be akar menni, majd kinyitja. Igen. Ha ki akar jönni, akkor megint kinyit és visszazárja. Tehát Jó. egyébként ez egy háztartásban is így működik. elmegyőknek a portálja, meg a takarítás. Jó, akkor a mezőőri szolgálattal kapcsolatosan a egyetértőre kell készíteni és jelezve, elemeremény tartózkodás nem volt, egy hangmilyen szavazattal elfogadtuk. 2025-ös évi költségvetési rendelet módosítása tárgyában a pénzügyi elkészítette a
döntéseinknek az aktualizálásáról szóló rendeletmódosítást a pénzügyi bizottság tárgyalta. Elfogadásra javasolta. De itt még akkor szerintem megint meg kell szavaztatni azt, hogy össze. Már többi bizottság még nem tárgyalta, miközben kellett volna szemes szerint, úgyhogy szerintem elfogadtatni azt, hogy akkor így elfogadásra kerül. Jó, akkor egyetért benne, hogy most akkor így fogadjuk el, tehát általában ezek már minden képviselőtestület által hozott döntéseknek a racionalizált döntésének az elfogadása volt, tehát aki egyetért vele, hogy bizottságok nem tárgyalta mind a két bizottság még pluszba, akkor az kérem készen is jelezze. Ellenvélemény tartózkodás nem volt, mert ezzel odafigyelünk el, és akkor így, aki elfogadja a módosítást, azt kérem készen is jelezze. Ellenvélemény tartózkodás nem volt. A nem közművegy összegyűjtött szennyvíz begyűjtésére vonatkozó közműszolgáltató szolgáltatásról szóló önkormányzati rendelet módosítása. Itt a Teszovál a Nagykállói szennyvíz begyűjtője, ahol nincsen szennyvíz szolgáltatás. Itt ugye már volt előtte is 2-3 évvel ezelőtt, amikor volt egy ilyen előterjesztés, hogy emelte a Teszovál a díjakat, és ugye ebbe beleszaladtunk tavaly is, hogy ezt megemeltük úgy, hogy ezt nem lehetett volna, mert a rezsicsökkentés nem engedélyezi. Tehát ez a kormányhivatal ezt kiszúrta, és nem emelhetjük. Ezt elméletileg nekünk tudni kellett volna, de nem tudtuk. Úgyhogy akkor ezt megvan semmiség. Tehát itt a Teszoválnak érdekes ez, hogy akkor megint a veszteséget fogsz termelni. Ezt azért tudni kell. A bizottság azt... Egyébként érdekes amúgy az a jogszabályozás, hogy minden egyes vállalkozásra ki van terjesztve. Hát nem csak ilyen közszolgáltatóknak mondjuk, mint ilyen értelemben most a önkormányzati cégeknek, hát minden egyes vállalkozásra ez ki van terjesztve. Ahol ilyenek vannak, igen. Azt tudják, tehát akkor ezt senkinek nem éri megcsinálni akkor. Hát azért nem is csinálják, nem szerintem nagyon most már vállalkozók. Jó, értjük. Esetleg elmondhatom, hogy van környezeti település, ahol nem tudják megoldani, a lakosság piaci áramít hozzá. Nyíregyházon egy úgy oldotta meg, hogy neki ne legyen veszteséges, hogy nála a minimum 5 köbméter, tehát mindegy, hogy mennyit szippant, ennyit fizet a lakos, ezzel lecsökkenti azt, hogy neki nem lesz igazából vesztesége, és ha nyilván tőlük magasabb, mint 5 köbméter, amit ki szállítanak tőlük, akkor annak magasabb a díja is, de ezzel kompenzál Nyíregyházal, hogy minimum 5 köbméter. És akkor miért nem kompenzálhatok ki? Én ezt most néztem utána, és most kerestem, úgyhogy én azt gondolom, hogy ezzel majd jövök egy előterjesztéssel. Javaslattam. Jó. Köszönöm. És akkor itt mi a helyzet akkor? Vissza kell vonni. Jó, de hogyha azért emeltük meg, mert nem jön ki a cég a költségből. Ha most jön ez a figura, hogy akkor azt fogjuk játszani, hogy akkor 5 köbméter a minimális, akkor nem ugyanabban a cipőben vagyunk? Hogy... De nem lehet. Hogy nem lehet? Hát Nyíregyházan hogy lehet? Meg azt megcsinálhatod, de ezt most muszáj vagy megszavazni. Azt vissza kell vonni. Jó, az a kérdés, szerintem ebben nyilván dönteni kell, mert nem is tudunk csak egyféleképpen dönteni. Akkor kérjük az ügyeletet, hogy készítse elő, járjon utána, támaszza alá, és akkor egy előterjesztés javaslattal, hogy lehet-e, amit lehet, hogyha 5 köbméter lehet, akkor... Ennyi a kérés, és akkor miért segíteni? Nincs ilyen kapacitása? meg kell vizsgálni. Lehet, hogy valami alapdíjat lehet, vagy valamilyen, mint hogy a... Jó, elő kell venni a kormányrendeletet, és akkor az alapján megnézni, mit lehet. Egyetértve, hogy visszavonjuk, kérem készen is jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt, egy hogy elfogadtuk. De akkor ezt a visszavonás után akkor meg lépni kell, hogy akkor milyen új tarifával tudjuk. Ezt készítjük. Készítsen a jövő következő is. 2026-os évi polgármesteri szabadság mértékének megállapítása. Tárgyalta a pénzügyi szociális és külügyi bizottság, és elfogadásra javasolta. Van-e valakinek kérdése? Hawaii-ra is megyek, Hawaii-ra, igen. Nem, azért előtte jelentsve mindenképpen. Ne legyen meglepetéseink. Ja, igen, hogy ne kipusztolják. De egyébként annyit megállapítottunk, hogy az előző évben kivette teljes szabadságot, nullát hozott, tehát úgy, hogy az idei év szabadságával nagy előterjesztés szerint elő van irányozva, tervezve, úgyhogy pont.
Jó, köszönöm. Aki egyetért vele, kérem készüljön és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt, egyhangúan szavazattal elfogadtuk a helyi humán fejlesztések több plusz 3.1.3.23 konstrukció pályázat benyújtása tárgyában. Pénzügyi bizottság tárgyalta és 5 igen elfogadásra javasolta. A projekt keretében a Nagykállói Napsugár Alapítvány, mint konzorciumi partner együttműködésével nyári táborok, egészségi megelőző rendezvények, szemléletformáló programok megvalósítását tervezzük. A projekt megvalósítását együttműködési megállapodás keretében egy munkacsoport segíti, melynek tagjai a kedvezményezett, valamint a konzorciumi partneren kívül a Nagykállói Brunswick Televízióoda, Nagykállói Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola, Közös Jövőnk Egyesület, Őszi Napfény Nyugdíjas Egyesület, valamint dr. Les Miklós Zoltán, a Les Medical egészségügyi Kft. Ügyvezetője, házi orvosunk. A projekt, tehát azt kell mondani, hogy ő, mint az egészségmegőrző, illetve egészségügyi szakember is kellett a projektbe, tehát őt kértük fel. A projekt elsődleges célcsoportja a gyermekek, a nők és az idősek. A 100%-os visszarendezendő támogatás 50 millió forintot kérhetünk, mi kértünk 49.858.000 forintot. A 2026. 6. hó 1-től 2 évig terjedhet a program. Nagykállóváros hátrányos helyzetű lakosainak számára változatos, tematikus programok, rendezvények megvalósítása, szociális kapcsolatok, az egészségfejlesztés, a sportra, az életmódra. A további cél, hogy segítséget nyújtson a városban élő hátrányos helyzetű lakosoknak, gyerekeknek, időseknek, nőknek, ingyenesen változatos táborokban, rendezvényeken, egészségnapon, testmozgás programon vehessenek részt. Ezáltal javuljon a településen élő hátrányos helyzetűek életminősége. Bizottság? Tárgyalt és elfogadási javasolt 5 igen. Van-e valakinek kérdése? Aki egyetért vele, kérem készen és jelezze, ellenvélemény tartózkodás nem volt. Következő pontban az internátus út 4B szám alatti 2052-es helyőrszámú önkormányzati ingatlan megvásárlása iránti kérelem tárgyában a Városfejlesztési Bizottság tárgyalta, és mi a javaslata? Igen, tárgyaltuk azt a javaslatot, hogy elfogadjuk azt a 700 000 forintos becslést, de nem ragaszkodunk hozzá. Az volt a bizottságnak a javaslata, hogy 8000 forint nettó per négyzetméter áron és licitáltassuk meg. Hány négyzetméter? 214 négyzetméter. Tessék? Hát igen, mink azt is. Azt beszéltük, hogy azt kérelmezőnek kell állni, hogy nem akartuk eladni. Itt egy megkeresés, és úgy döntött a testület akkor, hogy De hogyha, oké, ez rendben van, csak akkor a ellentmondás, mert hogyha most tehát hogy azt mondtátok, hogy nem 700 000, hanem hogy 200, akkor azt jelenti, hogy 1,6, nem? De azt mondtuk, hogy az értékvesztést vállalni kell annak, aki kérelmező, mi nem akarjuk ezt eladni. Most a 700 000 el is adodokból lejön az értékvesztés, akkor megérte. Oké, de most mondja a bizottság, azt mondta, hogy 8000 legyen a négyzetméter ára. Igen. Mi ezt javasoljási ára? Ugye most döntsük a felelősség, attól még volt egy értékvesztési költség. Oké, na de most, hogy valaki mondjuk megveszi egy hatér, akkor már nem 700 000 veszi meg érte, tehát akkor szerintem, hogy a licitálók... Előtt döntődik el, mert külön tétel, egy az ára, akkor is van egy... Szerintem, hogyha 700 000 adod el, akkor egyértelmű. Hogyha volt, mit tudom én, 50 000 forint, nem tudom mennyi volt, de pontosan meg, de ha már licitál rá, hogyha most elkezdenek már licitálni többen. Hát én szerint az én értelmezésben ugyanúgy kell azt is, akkor dönteni kell arra, hogy ha 700 000 lesz rá javaslat, akkor élünk ezzel a korábbi döntésünkkel, ha itt 1 millió forintig megy fel, akkor nem érünk vele. De most mondja, hogy nem jó a 700, azt mondja a bizottság. Igen. Hogy két döntés az ára, meg valamikor egy döntés az értékvesztéknek az ára. Akkor úgy lehet, mert
hogyha történetesen aki meg akarta volna venni eredetileg, és ő kifizette az értékbecslési díjat, akkor mi azt vállaljuk el, és tegyük ki licitre 8000 forint nettó, 8 négyzetméterenként. És ezt az értékbecslési díjat majd érvényesítsük még ennél a 8000 forintnál. És ez a minimum licitálás, kikiáltási jár, így, akkor nyilván ez egy akkora kompenzált összeg, amiben már az 50 000 forint már az nem... Nem lesz rá. Értem, hogy van egy döntésünk, én azt mondom, hogy nem tartsuk be. Tehát így nem lehet alkudni, hogy ha ennyit ér el, meg annyit ér, akkor mondjuk azt, hogy akkor nem érjük a korábbi döntésünktől, akkor mondjuk vissza. Tehát akkor azt mondod, hogy az a javaslatod, hogy a kialkudott összeg plusz értékbecslés. Így érted? Én nem értettem, hogy csak azt, hogy döntsünk afelől, hogy akkor azt érvényesítsük, vagy nem. Hanem akkor mondjuk Hát azt, hogy nem érvényesítsük. szerintem az akkor, ha azt mondjuk, hogy most 700 értékbeslés alapján 700 odaadjuk, aki kérelmezte, viszont azt gondolom azt mondjátok rá, hogy nem lehet, mert a magyar rendeletünk értelmében muszáj meghirdetni. Tehát mivel hirdetési lehetőséget adsz, és a bizottság azt javasolja, hogy 8000 forint legyen a kikiáltási ára. Tehát igen, 700... plusz az értékbecsési díj. Azt is beletehetjük. Ez lehet, hát ez... Én ezt kérdezem, hogy benne az, hogy nem lesz. Így akkor én is. De az értékbeslő kevesebbre értékel. Az nem baj. Az nem baj, de neki van egy... Olcsóban nem adhatjuk el. Az ő munkabérét fizessük ki akkor. Mert azért adott nekünk egy szakvéleményt, hogy az ő szerint ennyit ér. De nem tudom, mennyi ez, de biztos nem jön de amennyi annyi, jó. Nem fog osztani. Jó, tehát akkor a kikiáltási ár 8000 forint per négyzetméter, pályázat útján értékesítjük, és plusz 8000 plusz áfa. Plusz áfa, és plusz az értékbecslői díj. Igen. És akkor ez megvan, hogy meddig kell benne lenni. De mennyi volt az értékbecslés, nem tudjuk? Nem tudtam, hogy... Nem baj, hát most nincs jelentőség, az úgyis egy fix összeg. Eleve bele fogjuk kérni az értékbecslés díját. Hát, aki egyetlen vele kérem, hogy kétszer is jelezze, ellenőlemény tartózkodás nem volt. Egyhangú jelszavazattal elfogadtuk. Lakossági hulladékgyűjtés támogatása érdekében megállapodás kötése a hulladékgyűjtő udvar megvalósítása tárgyában. A bizottság tárgyalta és mit javasolt? Igen, tárgyaltuk, ha biztos tudja most már mindenki, hogy az ipari parknak a tűzivíz tározója mellett találtunk egy megfelelő helyet. A bizottság javasolja, hogy erre kössük meg akkor a szerződést, azzal a kikötéssel, hogy felmerült az is a beszélgetésünk során, hogy ugye mivel most megkezdünk majd egy hulladékgyűjtés, és erre rá fog szokni a lakosság, akkor fennáll annak is a veszély, hogy azokban az időpontokban is lehet, hogy oda fogják vinni majd a hulladékot, amikor nincs átvétel. És hogy ezt hogy tudnánk megakadályozni, és akkor arra a megállapodásra jutottunk, hogy egy vadkamerát kellene ott egy oszlopra felszerelni, és akkor figyelemmel tudnánk követni azt, hogy ott azokban az időszakokban, amikor nincs hulladékátvétel, akkor se legyenek elhelyezve illegális dolgok, mert ugye a rendszer az úgy fog működni, hogy oda be kell menni, azokon a napokon, mikor átvétel van, azt a fajta hulladékot lehet átadni, amit ők átvesznek, annyi mennyiségbe, amennyit átvesznek. És a többit, ha esetleg olyat visznek, ami nem átvételköteles, az ugye nekik onnan vissza kell ezt vinni. És hogy ne legyen majd az, hogy le vannak rakva különböző helyeken különböző dolgok, és azzal majd probléma lesz, hogy azt ki fogja felszedni, hova fogják rakni, és egyebek. Tehát egy kamerát, egy vadkamerát gondoltunk, hogy oda fel kellene majd rakni, mikor megkezdődik ez a munka. Nem azokon a napokon kell feltétlenül nézni, amikor hulladékátvétel van, hanem a köztes napokon. És nyilván kitenni egy... Van egy észrevételem a szerződés kapcsán. Ha jól emlékszem, most elkezdtem keresni, amikor átolvastam, akkor láttam, hogy tulajdonképpen úgy rendelkezik a szerződés, hogy nem a mi illetékességi területünkön elhelyezkedő bírósághoz kell adott esetben, hogyha jogi anomália következik, hogy ezt esetleg letárgyalni, hogy ne kelljen már nekünk az ország másik végébe járni adott esetben, ha történik valami, az kerüljön a Nyíregyházi illetékességi bíróság a szerződésben, vagy módosításra, amennyiben elfogadják, de egyébként egyéb észrevétel nem volt szerződés kapcsán. És ehhez még tudni kell azt is, hogy nem csak a nagykállaiaknak szól ez a hulladékbegyűjtés, hanem az ország bármelyik részéről hozhatnak ide, hogyha a személyigazolvány lakcímkártyával bejelentkezik a hulladék átvételre.
megrendelő szerinti székhely, az pedig Budapest. Tehát ezt kellene az önkormányzat szerinti székhelyre átjavítani. Meg részét. Hát mondom azonnal. Két is lehet. Hát igen, amennyiben lehet. Hát most azért nem kell még egyszer behozni az ülésre, de ezt a módosítja. 6.2. Igen. A megrendelőt önkormányzatnak kellene, egy szót kell módosítani rajta, amennyiben elfogadják a felek, azért ezt mondom. És akkor annyi, hogy akkor vadkamerát szerelünk fel, a mezőről megoldja. Jó? Aki egyetlen készen is jelezzen, ellenvélemény tartózkodás nem volt, hogyha olyan szangotta elfogadta a képviselőtestet. Terjesztést a következő pontban a kámokok és ingatlanok szerződése. Bizottság tárgyalta? Igen, két igazgató van szó, az egyik a Széchenyi után a Gócos Mártonnak is fa volt, arról van szó, hogy a tárgyalás köz, ez pedig a Szennyitásán volt átfogó volt. Erre szólna a bérleti, és a bizottságnak az a javaslata, hogy a 8.000 forintos bérleti díjból 10.000 forint legyen, a 11.500 forintosból pedig 15.000 forint. Határozatlan időre? Tehát úgy, ahogy ő kéri, vagy határozott? Hát ez nem határozva, ez szerintem határozott idejű, azért van benne most a kérelmük. És akkor ide is tegyük már bele azt, hogy a következőben minimum az infláció növelővel tegyük bele a bérleti díj emelést. Azért kérdezem, mert ugye benne van, hogy 2026 első 1-től határozatlan időre meghosszabbítja. Ez a javaslatunk, hogy a 8-ból 10.000 legyen, a 11.500 forintból 15.000, és akkor utána pedig minden évben infláció követővel. A szerződés az határozatlan idejű. Jó. A kegyetét a bizottság javaslatával kérem készen is jelentett, ellenőrizni tartózkodás nem úgy. 8-tól 10-re azt mondjátok? Igen. 11 félre, 15-re. Ugye ezért jó lenne a 20 februári testületülésen a költségvetést elfogadni, hogy utána akkor a civil szervezetek is a következő március közepéig be tudják adni, hogy akkor márciusban el tudnánk fogadni a támogatásokat is, de akkor még a februárban meg el kell fogadni azért a beszámolókat. Igen, én azért kezdeményeztem a költségvetés egyeztetését, hogy ezek tehát ha úgy kerül előkészítésre a költségvetés, akkor egy nagyon-nagyon nagy időt tudunk ezzel spórolni, megtakarítani. A civil szervezetek beszámolója voltak itt határidős. Holnap 30-a van, vagy hétfőig meghosszabbítjuk, vagy az hogy legyen, mert január 31-a a beszámoló beadásának ideje, de most éppen szombatra fog esni. Akkor a hétfő, tehát akkor szerintem a hagyani döntsük akkor, hogy a civil szervezetek, de akkor az amúgy azt nem is kell dönteni, mert meg kell dönteni. Hát mondjuk annyit segíthetünk, hogy akik nem küldték be, telefonáljanak rá. Eljük a figyelmét a civil szervezeteknek, képviselőinek, hogy az elszámolásokat be kell adni, tehát legkésőbb jövő hét hétfőig, tehát másodikáig 16 óráig érkezzen be a polgármesteri hivatalba a 2025-ös évben kapott támogatásoknak az elszámolása. Pénzügyi és szakmai beszámolók. Pénzügyi és szakmai beszámolót is várjuk, úgy szoktuk. Ha valakinek valami problémája van, akkor jelezze időben. Köszönöm szépen, ezen a testületet is bezárom.